Jó estét, sziasztok mindenkinek! Németh Gábor vagyok, és elkezdjük a ma esti webinárunkat. Hétfő este 8 óra van, és ha minden igaz, akkor most sikerült elindítanom, és a Világra szóló lehetőség című díját kell, hogy lássátok. Szóval mindenkit szeretettel üdvözlök, most hétfő este, és most azt nézem, várom, hogy a visszajelzést szeretnék kérni, hogy ezt elindítottuk-e? Igen, oké. Akkor sziasztok, jó estét mindenkinek, Németh Gábor vagyok, és hát aki még nem ismerne, 2,5 éve a World Ventures klub tagja, most már lassan úgy mondja a cég, hogy cirkáló, azaz cruiser leszek, mert lassan most már az elmúlt 2,5 évben ennek a klubnak és ennek az opciónak köszönhetően közel 20 nyaraláson tudtunk részt venni, ami természetesen rengeteg élménnyel járt, nagyban hozzájárult ahhoz, hogy kicsit teljesebbé tegye ez a történet az életünket, és természetesen arra tettem fel nagyon sok időmet és energiámat, hogy nagyon sok emberhez és hozzátok is eljusson a híre. A ma esti kis webinárunk szintén rendhagyó lesz, bár én ezt elképzeltem, hogy vasárnapra ígértem nektek, de most este szeretnénk folytatni a múlt szerdait, amikor is a prezentációban eljutottunk arra, hogy nagyjából átbeszéltem veletek, hogy hogyan is prezentáljuk elég gyorsan az új szemszögből és az új információkkal a kezünkbe magát az utazási klubot. Ugye minél egyszerűbben szeretnénk haladni, és minél több emberhez szeretnénk elvinni ennek a hírét, és nagyon fontos, hogy mi erre hívunk benneteket, hogy ebben legyetek részesei ennek, vegyetek részt velünk együtt. És a mai este pedig, ugye, hogy kicsit elszaladt az idő múltkor, egy picit megmutatnám az üzleti részt, egy picit beszélnék róla nem túl részletesen, megmondom, hogy melyik díja miért van ott, és miért annyit mondunk el, és egy picit marad az idő, mert ez egy kicsit most ez a része rövidebb lesz. Én készültem nektek egy pár ötlettel, hogy mi az 5 tipp, mi az 5 ötlet, amivel a social media felületén is egy picit jobban tudtok majd érvényesülni az elkövetkező időszakban, hiszen ez az üzlet, ez nem más, mint egy megosztáson alapuló közösségi élmény gyár, és hogy szeretnék ebben is nektek segítségre lenni. Én azt gondolom, hogy a héten még mindenképpen tartunk webinárt, ez várhatóan szerda este lesz, és szeretnénk még majd online képzésekben is egyre többet adni nektek. A GoToTravel oldalon fogtok erről értesülni. Tehát akkor fussunk is neki. Igazából a picit olyan szemszögből szeretném megmutatni nektek, hogy aki szeretne majd ugye egy travel partit tartani, vagy prezentál, vagy esetleg nagyobb tömeg előtt beszél, akkor körülbelül mik azok az információk, mi az az információ mennyiség, amit érdemes átadni, és amit fontos, hogy első körben tudjatok. Nagyjából ez a prezentáció olyan 70-75-77 diából áll, az utazási, illetve az üzleti résszel együtt. Általában úgy szoktunk haladni, hogy olyan kimondott travel infókon, amit kimondott tájékoztatás miatt hozzuk létre, hogy végig szoktunk menni az egészen, bár egy nagyon pici kis hangyányi szünetet tartunk, amikor rámegyünk az üzleti részre. Nagyon sok travel party, illetve összejövetelen viszont ugye itt a klubtagság résznél szünetet tartunk, tehát megkérdezzük azt, hogy akit érdekel, nyilván azzal haladunk tovább. Nagyon sokszor igazából erre nem is kerül sor. Az a lényeg ebben a pár diában, hogy felkeltsük az érdeklődést, hiszen úgy gondoljuk, hogy a World Ventures egy világra szóló lehetőséget kínál abban, hogy nagyon sok ilyen terjedő közösség és életstílus közösséggel ellentétben itt lehetőségünk van képviselni ezt, és ebből természetesen részesülni. És ugye így szoktuk ezt elkezdeni, ezt a fajta prezit, pillanat, megyek tovább egy másodperc. A gondolatmenet az úgy van végigvíve, hogy nem szabad elidőznötök nagyon a diákon, csak igazából segít titeket vezetni, egy-egy kérdést feltenni, nem kell akár 10-15 másodpercnél sem többet egy-egy dián lenni, de nagyjából egy-egy személyes beszélgetésen is, körülbelül a másik iránt érdeklődve, nagyjából ezeken megyünk végig. Mi teszi ezt az egész évet különlegessé? Mi teszi ezt igazán számomra különlegessé? Hiszen az a klub, amiben benne vagyok, olyan technológiai újdonságokkal, olyan kínálat és olyan növekedéssel jön elő, amit nagyon-nagyon sokan fognak ebben az évben megismerni. De neked igazából mik a céljaid? Elgondolkodtál-e már azon, itt meg szoktam kérdezni, hogy telt a 2015-ös év? Azokat hoztál neked, amiket szerettél volna? Tudtál annyi időt tölteni a családoddal, vagy voltatok annyiszor nyaralni, amit ugye elképzeltetek magadnak? Mik igazán erre az évre a céljaid? Ugye ez segíti ez a dia megkérdezni. Akár megszabadulni az adósságoktól, vagy akár mondjuk kipipálni a bakancslistát, ugye?
Ugye itt általában ugye lehetnek pénzügyi kérdések, illetve lehetnek ugye vágyak ebbe a történetben, aztán együtt lenni a szeretteiddel, több időt eltölteni akár a szeretteiddel, ugye igazából ezeknek a diáknak a célja az, hogy a képeket, ahogy váltogatjuk, nem szabad igazán elidőzni. Nagyon sok olyan kérdés megmozgat az emberekben, amire aztán később természetesen a diák megadják a választ. Nem minden esetben kell ezt így végigmutatni, de hát egy Travelinfon ez nagyon jól szokott működni. Egy kis megjegyzés még ide, jelenleg a fiatalok és nagyjából mondjuk a lakosság nagy része, akik már mondjuk social médiát, vagy nagyon sok ugye mobileszközt használnak, hiszen napi szinten, vagy akár reklámokat látnak a tévébe, hozzá vannak szokva ahhoz, hogy a képek elég gyorsan váltják egymást. Tehát nagyon fontos, hogy minden egyes prezentációnál nem az a cél, hogy sokat mondjatok, inkább az, hogy nagyon-nagyon könnyedén haladjatok természetesen vele, és egy-egy kérdést, ha csak feltettek, akár mehettek tovább, hiszen a lényeg az, hogy azt látjuk, hogy nem unalomba fullad az egész előadás vagy történet. Oké, nagyszerű, milyen lehetőségeid vannak? Elgondolkodtál-e már azon, hogy amíg az előbb felsoroltakhoz esetleg milyen opcióid vannak, vagy lett-e valami új lehetőséget 2015-höz képest? Ugye nagyon sokan vesznek lottót, ami ugye vagy működik, vagy nem, aztán nagyon sokan például másodállást kénytelenek ahhoz vállalni, hogy még egy picit előbbre jussanak. De aztán vannak olyanok is, akik ugye rizikós befektetéseket keresnek, mondván azt, hogy vagy bejön, vagy nem, de hát itt nincs más opciójuk, igazából elfogynak az ötletek. De igazából mi lenne akkor, ha? És ugye itt jön a mi megoldásunk, hogy ezeket így végigvive. Mi lenne akkor, ha? Hogyha lenne egy olyan termékünk, ugye, ami eladja önmagát, hiszen előbb mutattuk be ugye az első felében magát a Dream Tripeket, illetve magát a klubtagságot, ahol igazán ez a fajta közösségi modell, ez a fajta jutalmazási modell, ugye nagyon sok embernek akár úgy ki tudja nyitni a világot, hogy nem kell mellette akár külön munkahelyet vagy plusz másodállást vállalnia, és mi lenne, ha lenne egy ilyen termékünk, hiszen igazán itt ugye megszoktam mindig egy picit állni, és ezt így kicsit így megjegyzésképpen mondani, én akárhány emberrel találkoztam eddig, akárhány embernek mutattuk a fotóinkat, vagy akár mutattuk a Dream Tripeket, mutattuk lelkesen ezt a fajta utazási modellt, egyben biztos voltam, hogy amit mutatok neki, az minden embernek a vágya. Tehát minden ember szeretné azt, minden ember akarja, amit én mutatok nekik, igazából csak még nem biztos, hogy elhiszi, hogy az valós, amit én mutatok neki. Ezért nagyon-nagyon fontos, hogy a beszélgetés általában könnyed és szeretetteljes legyen, mert nem a meggyőzésünk a cél, hanem az, hogy felvettük vele a kapcsolatot, és mutatunk neki valamit, ami biztos, hogy valamilyenféle érzést el fog benne indítani. Jó, tehát nem a meggyőzés a cél. Mit szólnál ahhoz, ha indíthatnál egy üzletet, mondjuk egy új ruhakollekció árából, vagy akár egy kisebb vagy közepes vacsora árából? Ugye itt már igazán rákérdezünk arra, hogy nagyjából körülírjuk azt, hogy mi az, ami vár majd rá itt az üzleti bemutatón. Vidám lennél-e, hogyha új barátokat tudnál szerezni, és ugye igazából erről szól az életet, hogy az egész világ egy nagyon nagy játszótér. Egyáltalán elérnéd az összes céljaidat. És ugye a mi vállalkozásunk, ez a fajta modell, ez arról szól, hogy mind, amit itt felsoroltunk, és megkérdeztünk tőled, ebben mi tudunk segíteni, és nagyon-nagyon sokan ugye már ezen az úton vagyunk. Egy picit visszatérünk azokra a diákra, ugye, amit már mutattunk itt az elején, illetve a Dream Trips részen. Egy picit fontos itt megállni, mert az nagyon fontos, hogy egy kicsit érezzék azt, hogy mekkora horderejű a dolog. Ugye itt mutatjuk be azt nekik, hogy nem egy pici sufni tuning cégről van szó, hanem jelenleg már, amit látom, a világban nagyon-nagyon sok helyen ugye bizonyítottan működik. Hozok 3 példát itt, olyan 3 példát, amit nagyjából az emberek ismernek, és nagyjából ugye különböző iparágakra szól. Ugye a lapok újra kiosztása az azt jelenti, hogy ezek a cégek, a Skype ugye a távolsági hívások területén, hogy az Uber a taxiszolgáltatások területén, egyébként ma megint jelent meg cikk, aztán a Netflix ugye a videókölcsönzés területén a jelenlétükkel egy olyan dolgot hajtottak végre, olyan ötletet találtak ki, ami alapjaiban megváltoztatta ezeknek az iparágoknak a szabályrendszerét. Az azt jelenti, hogy ugyanazokkal a szabályokkal már, amivel eddig működtek, nem tudnak tovább menni, tehát kénytelen mondjuk a piac reagálni rá. A Skype-nak a jelenlétére kénytelenek voltak a szolgáltatók ugye lejjebb vinni az árakat, a taxiszolgáltatás ugye esetében látjuk ugye, hogy milyen zavart keltett, és ugye a Netflix esetében is azt látjuk, hogy konkrétan a videókölcsönzők és a hagyományos letöltő módszerek kezdenek ugye elhalni, hiszen egy online videó
streaming rendszerhez $9 cserébe hozzáférünk. Ugye ezek azok a cégek, amik nagyon komoly sikert futottak be nagyon gyorsan, és egy iparág még érintetlen a közösség területén, ez pedig nem más, mint az utazás, és mi úgy gondoljuk, hogy a Dream Trips elmúlt 10 éve, a folyamatos növekedése, az érdeklődése, maga a minőség és az a bizonyíték, amit ugye letett az asztalra, az alkalmas arra, hogy az utazási piacon egy új trendet állítson fel, ez pedig nem más, mint a Dream Trips. Ugye itt mutatunk két olyan dolgot, ami a technológiai újdonságok területén, amit eddig még az utazási piacon senki nem csinált meg, és ugye nem lehetett látni. Van egy virtuális valóságunk, egy 3D technológiás szemüvegünk, ami 360 fokban körbe ugye megmutatja egy videó segítségével, hogy bizonyos Dream Tripeken milyen élmény lehet mondjuk egy megérkezés. Ugye ez az a szemüveg, ami megváltoztatja alapvetően az iparághoz fűzött viszonyunkat, hiszen eddig katalógusban lapoztuk ugye még 1-2 évvel ezelőtt ugye a különböző ajánlatokat, aztán most már online kapjuk a különböző fotókon, online különböző videókon is akár már láthatunk, de az, hogy egy közösség, aki kimondottan a tagjainak egy Dream Trips márka néven létrehozott terméket ugye meg tud mutatni, akár mondjuk egy ilyen 360 fokos technológiával, ugye ez teljesen egyedi. Itt igazából a következőről van szó. Az, hogy mi nagyon-nagyon gyorsan léptünk különböző piaci igényekre, a cégnek a nagyon komoly fejlettségét és a jövőképét mutatja. Ugyanis ez körülbelül az az érzés van itt, és ezt szoktam itt elmondani, hogy milyen érzés volt az, amikor először a kezedbe fogtál egy érintőképernyős telefont, amikor először realizáltad azt, hogy az ujjadat követi ugye a különböző mozgásokat, és ugye ez a fajta élmény megmaradt. Manapság már az érintőképernyős okostelefonokat, az érintőképernyőt elvárásként tekintünk. Ugyanilyen elvárás lesz a 360 fokos technológia, mert elképesztően sokan fejlesztenek, pár hónap múlva az Instagramon is meg fognak jelenni hasonló fotók, természetesen a 360 fokos felvételre alkalmas kamerák is már egyre olcsóbbak, és igazából már nem is lesz igazi élmény, amit 360 fokba körbefordulva nem tudsz átélni. Ez azért nagyon fontos, mert a Dream Trips az egyedül a piacon, aki jelenleg már ebben gondolkodik, és ennek a jövőnek és ennek a fejlődésnek a része, amivel elég komoly előnyt szerzett, és elég komoly dolog az, hogy akár te tudsz ilyet mutatni először az ismerőseidnek. Jó, tehát ez egy nagyon-nagyon előremutató dolog. A másik előremutató dolog, amit tényleg csak így említés szintjén mutatunk meg, hogy lássák, hogy ez egy nagyon komoly történet, az maga az okoskártya, mint fogalom. Ugye vannak az okostelefonok, a smartphone, és van ugye a smart card, az okoskártya, mint olyan, ami nem lesz más, mint egy tagsági kártya a Dream Trips tagok részére, ami nagyjából nyár végén, október vagy ősz közepén érkezik. Ez egy olyan okoskártya, csak annyit érdemes elmondani róla, hogy ötvözi az összes eddigi bankkártyát és mindenféle hűségkártyának az előnyeit egyetlen egy kártyában. A méretei teljesen megegyezik egy bankkártyával, vízálló, és van rajta egy kis LCD kijelző. Ez alkalmas arra, hogy beleprogramozd a jelenleg pénztárcádban lévő összes bankkártyádat, és csak ezzel az egyetlen egy kártyával tudsz innentől kezdve fizetni, és mindig kiválasztod, hogy melyik kártyádat szeretnéd használni, úgyhogy csak ez az egy van nálad. Vízálló, és a különböző hangfelismerő funkciókkal, ha elvesztenéd, akkor sem ér kár, mert legmagasabb biztonsági szintje van jelenleg a világon. Van egy Bluetooth érzékelő, egy Bluetooth kommunikációs egység benne, ami összeköttetésben van a telefonoddal, és aki ma látta a Facebook posztot, hogy Dallasban már használják ezt, már nem az okoskártyát, hanem ugye a vacsorák utáni pontgyűjtést és visszatérítést, az egy ilyen esetben egy vacsora alkalmával különböző éttermekkel a világban vagy Európában vacsoránk után különböző visszatérítéseket kapunk, ami a kártya automatikusan kommunikálva a telefonnal felírja a Dream Trips egyenlegben, tehát egy elképesztő baromi jó technológia, ami nagyon nagy jelentősége, hogy jelenleg mind a szemüveg, mind pedig az okoskártya a mi szisztémánkon, a mi környezetünkön, illetve a mi közösségünkön keresztül fog elterjedni a világban. Ezeket szoktuk megmutatni, hogy milyen üzletben is vagyunk benne, ezzel még igazából sokat nem szeretnénk elárulni, mert ez a jövő, de már mind létezik, és mind a cég ebben fejleszt, tehát igazából nagyon egyedülállóak és unikum vagyunk a piacon.
Úgy lehetsz a World Ventures képviselője, hogyha egyszeri $100 és egy havi $11 ilyen úgynevezett rezsiköltséggel tudsz csatlakozni, és akkor innentől kezdve hivatalosan a World Ventures üzlet képviselőjévé válsz. Ez mindenki számára ugyanennyi, és igazából innentől kezdve jutalékjogosult leszel. A következő dián azokat az előnyöket sorolja fel, hogy milyen juttatásokkal, milyen előnyökkel, milyen plusz dologgal jár, hogyha valaki ugye képviselővé válik. Itt meg szoktam jegyezni, 2 dolgot szoktam kiemelni, azt, hogy saját olyan webirodánk van, ahol ugye saját landing oldalon bemutató filmekkel bárhova el tudom küldeni a világban, illetve van jogdíjszerű jövedelmünk, ami nagyon sok üzletember és nagyon sok mondjuk network marketinget megjárt ember számára egy nagyon fontos információ, jó? Tehát nem mindig olvasom fel igazából a diák teljes tartalmát. Amit itt magát meg kell érteni azt, hogy itt csak csatlakozással lehet, ugye valaki által kiadott ajánlás alapján lehet csatlakozni, vagy csatlakoztatni bárkit is ugye a céghez. Ez nagyon régen még a Facebooknál sem volt másképp, nálunk ugye van egy ültetési sorrend, és az a lényeg, hogy itt az üzleti modellben már két oldalas bizniszben, 2 oldalas mondjuk network modellben építkezünk. Ami nagyon fontos itt, hogy azt szeretném megmutatni, hogy ugye a utazási résznél már látható volt, hogy 4 általam csatlakoztatott klubtag, hiszen kimondottan ajánlási marketinggel működik, és ez így is fog maradni. 4 általam csatlakoztatott taggal ugye díjmentessé válok. A cél mindig a díjmentesség, hiszen ezzel elég komolyan hozzájárultam a közösséghez. Az üzleti opcióban 6 üzleti partnerrel gondolkodunk, 6 üzleti mondjuk csomagban, ez Gold csomag esetén 4 héten belül ugye $450. Ez a 6 csomag, hogyha platinum, akkor a 6 csomag 4 héten belül az $750. Ez azt mutatja meg, hogy ez az a vállalkozás, hogyha megfelelően mondjuk kiválasztunk egy utazási csomagot, és megvásároljuk, kiváltjuk hozzá az üzleti jogosultságunkat, akkor 6 csatlakozó által ezt a vállalkozást már igazából nullára hoztuk. Itt nagyon fontos, hogy ezt meg kell tudnunk értetni. Természetesen itt a részletekben nem tudunk és nincs időnk bemenni, az egyszerűségét és magát az elveket kell átadnunk. Ami még nagyon fontos, hogy nem csak az általam csatlakoztatott emberek után képződik ilyenkor jutalék, hiszen ez ebben a jó, hiszen innentől kezdve tudjuk önmagunkat megsokszorozni. Minden egyes általam csatlakoztatott ember által csatlakoztatottak után is jár jutalék, és hogyha ez minden héten akár eléri a további 6 csapattagot, akinek már ugye nem én hoztam ugye a kontaktot, ez $100 és $200 között ugye az én számlámra jóváíródik. Ugye itt igazából nem lehet érzékeltetni még, hogy ez mekkora pénz, mert ez elképesztő nagy tud lenni. Itt igazából ugye a közös, illetve a csapatmunkára hívjuk fel a figyelmet, és ebbe igazából részletében nem megyünk bele. Keres jutalékot avval, hogy kék jelek, kék táblák ezrei alakulnak ki a világban, hiszen hogyha ez a szolgáltatás ugyanúgy folytatódik, ahogy idáig, akkor nagyon komoly hatványozódás lesz, egyre többen ismerik meg ennek az előnyeit, és egyre többen rájönnek arra, hogy itt ugye nem mindenféle belerángatás és bepalizás a cél, hanem egy nagyon komoly előfizetői rendszer, előnyökkel bíró előfizetői rendszer, ami tele van mindenféle ugye, javadalmazással, annak az elterjedésében tudunk részt venni. Ugye ez egy baromi erős dolog, és ez az ábra ezt ugye igazából nagyon jól reprezentálja. Ami viszont nagyon izgalmas, és én mindig el szoktam mondani, hogy ez volt az egyik fő oka mellett, hogy nagyon-nagyon szeretjük a Dream Tripeket, és nagyon tökéletes az utazási modell, de amiért az üzleti részbe belevágtunk, és nem szeretnénk kimaradni, amellett, hogy nagyon jó minőségű és nagyon vállalható termékkel dolgozunk, és egyedülállóval, van egy passzív jövedelem forrásunk, egy passzív jövedelem lehetőségünk. Itt ugye én mindig úgy szoktam mondani, hogy ez egy 2 kosaras biznisz, és ugye ebben a 2 kosárban kell, hogy megfelelő számú elégedett előfizetőnk jöjjön össze. Ugye ez már nem kell az, hogy saját általunk megszólított emberekből legyen, és nyilván ennek van egy időtartama. Aki ebben szeretne velünk haladni, mindenképpen leülünk vele, szeretnénk meghatározni az üzleti céljait, szeretnénk vele megértetni, hogy ez mekkora munkával és kitartással jár, hiszen ez nem egy 2 hét alatt összepakolós üzlet, hanem egy hosszú évek alatt összejött hatalmas nagy világot behálózó láncolat lehet, ami viszont egy életen át nemhogy nekünk, hanem egy gyerekeimnek is biztosítani fogja a jövőt. Ugye ebben a vödörben, hogyha 30-30 klubtagság megjelenik, ugye bal, illetve a jobb kosaramba, akkor az eddigi kifizetési adatok szerint ez átlagosan körülbelül $600 havi bevételnek felel meg,
ami ugye nem egy egyszeri, hanem ugye ez egy mozgásban lévő olyan üzlet, ahol mondjuk a 60 tag az egy előfizetői csoport ugye tagja lesz, tehát elégedett előfizetők jönnek létre. Ugye ez 100 főnél már átlagos kifizetési adataink szerint ez már akár $1800 is lehet, és én mindig meg szoktam egy pillanatra állni, hogy a 200 fő, ugye 200 elégedett előfizető, amiről beszélünk, ugye az már eredményez mondjuk egy közel 1 millió forint fölötti átlag havi bevételt. Hogyha csak ezt a szintet nézzük, és itt megállunk, és meg tudjuk mutatni azt a módot, hogy ki megfelelő kitartással, megfelelő elkötelezettséggel, és természetesen nagyon-nagyon vidáman és boldogan sokat utazva, hogyan lehet ezt az üzleti szintet elérni, de csak azt mondom, hogy ennek adok 3 évet, akkor is megérni. Ugye ez a titka ennek igazából, hogy aki kitartó, mivel a termékünk nagyon-nagyon jó, csak idő kell ahhoz, hogy ez egy kicsit meginduljon az elején, aki kitartó, az tényleg egy élethosszig tartó életszínvonalat tud felmutatni, illetve élni, nem is beszélve arról, hogy 1000 vagy akár 2000 előfizető esetén mi fog történni. Jó, ez nagyon igazából azt mutatja, hogy maga a passzív jövedelem része, maga ugye azok a bevételek hogy tudnak alakulni, és ugye itt az egész üzleti prezentációnak, ennek a részének tényleg az a része, az a lényege, hogy érezzék azt ugye a hallgatóságban, hogy meg kell szólítani valakit, rajtuk keresztül kialakulhat ugye egy ilyen közösség akár túlburjánzása, ebbe munkát kell belerakni, nyilván elkötelezettséget, de hihetetlen nagy ennek a jutalma. Jó, egy nagyon-nagyon szerethető történetről van szó, de mivel mindenki egy egységként indul, itt ezt a fajta történetet ugye nagyon sok modellhez képest elégedettségre építik, és nem lehet gyorsítani, viszont azért vannak nagyon jó módszerek arra, hogy hogyan tudjuk megszerezni azt a tudást, azokat a fórumokat, ahol igazán lendületessé tudjuk tenni. Fontos megemlíteni, hogy a csúcs teljesítőknek külön autóbónusz, életstílus bónusz jár, ami már 12 havi csatlakozótól életbe lép átlagosan. Ugye van egy házbónuszunk, vannak különböző jutalomutak, és nem utolsó sorban komoly elismerésekben részesülnek azok, tehát egy nagyon-nagyon komoly kiforrott jutalomrendszer van még mögötte, amire azt gondolom már önmagáért is érdemes lenne ezt elkezdeni. Ezen a dián azt mutatjuk meg, hogy a cég központja az Plánóban van, Dallasban, itt több mint 500-an dolgoznak, és ebben a csapattal tudunk most elindulni együtt. Erre hívunk benneteket, ugye ez több mint 50 államban van jelen és 25 országban, és egy nagyon komoly nemzetközi támogatói csapat áll mögötte. Ugye ez ennek a diának az a lényege, hogy itt sem kell mindent felolvasni, de hogy egy valós cég áll mögötte, ahol ugye több mint 500 alkalmazott már csak nekünk dolgozik azért, hogy élményeket hozzon létre, és azoknak, akiket ezzel az egész történettel ugye megszólítunk és megérintünk. Jó, tehát egy világbajnok csapat. Itt érdemes elmondani, hogy 10 éve van a pályán a World Ventures, jelenleg a 47., de ebben az évben nagy valószínűséggel a múlt évi teljesítmény után az első 30 világ legerősebb cégében lesz, és a siker töretlen, úgyhogy figyeljétek, hogy mi történik. Nagyon fontos, hogy egy komoly képzési és támogatói hátterünk van. Ugye magyarul van már egy YouTube csatornánk, ahol nagyon sok videót lefordítottunk nektek. Most a jelenlegi új starter oldal is kialakítás alatt van. Szeretnénk nektek a legújabb videókat és anyagokat lépésről lépésre átadni, hogy egy adott oldalon nagyon gyorsan csatlakozva és pillanatokat átlássátok, hogy mik azok az alaplépések, amit megfelelő kitartással és képzéssel ugye megtéve a siker útján el tudtok indulni. Ugye ez jelenleg már az applikációnkban is megtalálható, reméljük hamarosan magyarul. Minden fontos, hogy például webinárok esetében ezt a diát mindig fel szoktam tenni, nyílt tájékoztató esetében nem mindig, ugye, hogy nincs arra garancia, hogy amit elmondunk, az így meg is fog történni, hiszen mi adjuk a tudást, a tapasztalatot, ugye a különböző élményeket. Nagyon fontos az, hogy a te erőfeszítésed az kell hozzá. Tehát ugye ez egy win-win szituáció. Ezt is meg szoktuk mutatni, főleg webinárokon, hogy van egy 2014 évben hivatalosan, a 2014. év után hivatalosan kiadott jövedelemtáblázat, hogy ez még a tavalyi év után még nem készült el, ahol lehet látni az utolsó előtti jobb oldalt, utolsó előtti oszlopban, hogy melyik
minősülési szinthez átlagosan éves szinten mi az, amit ténylegesen kifizetett a cég, és itt persze természetesen fontos azt is elmondani, hogy az általunk csatlakozott, ugye a céghez csatlakozott és üzleti csomagot vásárolt tagok 80%-a nem keresett pénzt ebből, ugye, tehát nagyjából az arány ott van, hogy nagyon sok mindent meg kell azért tenni, plusz dolgokat és erőfeszítést, akkor viszont tényleg egy nagyon komoly életfogytig tartó pénzgépezetté tud válni. Ebbe tudunk nektek segíteni. A végén mindenképpen meg szeretnénk mutatni, hogyha nem rendelkezel most megfelelő szabadidővel, akkor is természetesen el tudjuk kezdeni ezt az üzletet. Te döntöd el, hogy mennyi időt tudsz rászánni, te döntöd el, hogy mi az, amit ebből az egészen el szeretnél érni, mi viszont hozzátesszük azt a segítséget és tudást, hogy meg tud valósítani azokat az álmokat és célokat, amiket igazán el szerettél volna érni, de nagyon fontos, hogy ehhez az kell, hogy pontosan tud definiálni, hogy mit akarsz és mennyi időd van rá. A cél természetesen az, hogy a részmunkaidőben, a másodállásban egy teljes karrieres utazó lehessél, aki a szabadidején nagy részében ugye segít másokat és továbbadja az információt és a tudását. Ugye ezek azok a diák, amiken végig szoktunk gyorsan a végén menni, mindenképpen szeretnénk felkelteni az érdeklődést, hogy egyszerű, a modell, van mögötte egy képzési rendszer, és természetesen ez még nem elég ahhoz, hogy minden részletet át tudjunk adni, hoz viszont mindenképp, hogy egy további beszélgetést, egy záró találkozót, vagy akár majd egy megfelelő startindításnál egy részletes ugye, marketing tervet át tudjunk beszélni. Utazó lehetsz, utazó vagy képviselő, vagy akár ugye, bármelyik a három közül, és természetesen várunk itt a tagjaink között, és azt gondoljuk, hogy ez egy olyan létre szóló lehetőség, ami nagyon ritkán jön el. És itt szoktunk elbúcsúzni ezzel a képpel. Természetesen itt az a lényeg benne, hogy magát egy picit ne zavarjuk össze az embereket, és egy picit átadjunk abból, hogy hogyan is zajlik és milyen irányba megy a World Ventures vállalat. Nagyon fontos szerepe van az előadások, vagy a tájékoztató, vagy a travel partik után feltett kérdéseknek. Én igazából, ha nagyon kérdezi valaki beszélgetés közben, hogy de pontosan miből élsz, én a vödrös technikánál többet nem szoktam megmutatni, csak azt mutatom meg, hogy milyen jellegű pénzekből tudunk részesülni, mert onnantól kezdve, hogyha érdekel és azt mondta, hogy szeretné tudni a részleteit, akkor természetesen sokszor egy órát is rá szoktam szánni, hogy teljes egészében átbeszéljük a marketing tervet, de akkor már ő kérdez, és ugye így irányítjuk a beszélgetést, ez nagyon fontos. Jó? Tehát nagyjából ennyi lenne, amit szerintünk egy Travel Infón át kell adni egy első körben, lássák a költségeket, lássák nagyjából az időráfordítást, lássák azt, hogy támogatás van a háttérben, és lássák azt, hogy egy nagyon jól működő, kialakult rendszer van, amivel természetesen az ő erőfeszítésük, a döntésük és a vágyaik azok kellenek. Jó, tehát nagyjából akkor ennyi lenne ez a történet, és akkor most szeretnék még kb. 10-15 percben egy-két olyan dologról nektek beszélni, ami szerintem talán fontos lehet, és 5 olyan közösségi médiatippet megosztani veletek, ami szerintünk majd hosszú távon növeli az üzlet sikerét. Itt azért szeretnék egy-két olyan dologról beszélni, hogy ez nem egy olyan téma, amit hogyha most meg fogok nektek mutatni, akkor holnap után mindenki ezt fejből fogja tudni és érezni. Én azt gondolom, hogy egy-két gondolatot engedjetek meg így az elején. Az, hogy a World Ventures vállalat most egy elég jelentőségteljes szereplővé lép elő az utazási piacon, mint pedig majd a network piacon, ahhoz mögötte van 10 év nagyon komoly előkészület, és amit nagyon tisztelek és becsülök ebben a cégben, hogy mindig pontosan megvárták és kivárták azt, hogy a bizalom és a különböző tagságlétszám növekedésével soha nem akarták beelőzni és meggyorsítani a saját természetes növekedésüket. Én azt gondolom, hogy ezt a fajta nézetet nekünk is követnünk kell a hétköznapunkba, és ez az üzlet, ez tényleg nem arra alkalmas, hogy most 12-ként ide beléptek, és majd gyorsan nagy pénzt fogunk keresni. Ez a cég ezzel a céggel együtt fel tudunk építeni valamit. És én igazából az elmúlt 2,5 év alatt ebben nagyon-nagyon sok mindenre rájöttem. Tudjátok, vannak olyanok, akik így bejönnek, megpróbálják, aztán eltűnnek. Bejönnek, megpróbálják, aztán elmennek más csinálni. És igazából nem adnak elég időt annak, hogy mik azok a dolgok, amik ki tudnának itt alakulni. Például nagyon sokan dolgot adott, hogy elkezdtem másképp nézni az életet, elkezdtük mi a hétköznapokat is sokkal vidámabban megélni, elkezdtünk rájönni arra, hogy nem feltétlenül kell dream trip-el lennünk ahhoz, hogy akár mondjuk élményeket éljünk át, vagy akár mondjuk úgy érezzük, hogy teljesebb az életünk, hiszen pont ez ennek a lényege.
Pont például ahhoz is idő kell, hogy a Facebook jelenléteddel, a Facebook viselkedéseddel egy idő után az ismerőseid szemébe te egyébként egy vidám, őszinte emberré váljál, azt definiálják rólad, és azt lássák egyébként, hogy te baromira sokat utazol, és azt lássák igazából, hogy te válsz az utazós családdá a szemükben. Ezeket a dolgokat, megítéléseket szép lassan lehet felépíteni, de az abban a jó hír, hogy közben, miközben erre törekszel, ilyenné is válsz. És ez az, amit igazából a World Ventures vállalat tud, és bizonyos dolgokat nem lehet gyorsítani. És igazán most egy-két tippet megosztanék veletek, de nagyon fontos az, hogy amikor elkezdődik egy ilyen biznisz, bizonyos dolgokat nem lehet, időt kell neki adni, nem lehet gyorsítani. Ugye, hogyha beregisztrál valaki, és holnap után már elkezd posztolgatni mindenféle videókat, meg mindenféle World Ventures anyagokat, és hogy hívjatok, ha titeket érdekel, akkor nagyon el tudjuk ijeszteni az embereket, mert igazából ilyen yellow pages, ilyen sárga oldalakká válunk, és senki nem akar sárga oldalakká válni. Tehát el tudod így ijeszteni az ismerőseidet. Ugye nagyon fontos, hogy a social media az nem social media, tehát nem egy eladási média felület, és ugye kerüljük, ugye látjátok az ilyen volt és ilyen lett fotókat, minden egyes ilyen volt és ilyen lett fotók mögött ott rejlik valami eladási szándék. A Facebookot, illetve a közösségi médiát nagyon sok network marketing vállalat megpróbálja használni, megpróbálják a tagok valamire használni. Az a helyzet, hogy a 99%-ánál ki tudjuk szűrni azt, hogy nem valami őszinte életstílus megosztás történik, hanem valamilyen rejtett eladási szándék áll mögötte, de különböző trükkökkel. Ugye ilyen volt fotó, ilyen lett. Lefogyott, és ugye megizmosodott, és nem tudom. Tehát, hogy mindig valami olyan dolog van mögötte. Én azt gondolom, hogy ha igazán egy vidám, szabad emberi akartok válni, akkor soha ne használjuk ilyenre ezt a fajta történetet. És van még egy nagyon fontos, izgalmas dolog. Az utazási piac azért kezd megváltozni, mert a social médiának nagyon nagy hatása van arra, az élmények, posztok, selfie megosztásának nagyon nagy hatása volt arra az elmúlt egy-két évben, hogy maga az utazási piac, az utazási szokás, maga az utazás, mint olyan, életstílus dologgá kezd válni. Ez a social media hatására alakult ki. Ezért az utazással, illetve az élményekkel kapcsolatban fokozottan figyelnek az emberek. Nézzünk is bele egy-két ilyen példát. Milyen posztokkal, ugye a posztokat igazából ugyanúgy kell kezelnetek, amikor megnyilvánultok mondjuk az idővonalatokon, mint amikor magokat ültettek el. Egyetlen egy poszt nem fog megváltoztatni dolgokat. Egyetlen egy poszt nem fog érdeklődőket hozni, sőt, 12 poszt sem fog érdeklődőket hozni, hanem szép lassan a tudatalattikban elkezditek kialakítani, hogy igazából ti fejben rendben vagytok. Az életstílus posztok például az első ilyen tipp, közösségi médiában ugye mindannyian életstílus közvetítünk. Ha tetszik, ha nem. Tehát ugye az eladással kapcsolatos posztok is életstílus, csak ugye azt látszik, hogy az a tevékenységem, és nekem valahogy már nem jutott más az eszemben, már ezt használom. Az emberek több szabadidőre és több anyagi biztonságra törekszenek. Ez nagyon-nagyon fontos, amikor ti bármit posztoltok. Ugye nekünk ugye valamilyen szinten jelet kell adni arra, hogy valamivel foglalkozunk, de ezt nem lehet közvetlenül. Posztoljatok például nyaralási képeket az utazásokról, a szombat esti moziról, vagy éppen ahogy látják, hogy örömöket éltek át, meg hogy tényleg, hogy élvezitek az életeteket, ahogy a gyerekeddel focizol, vagy ahol éppen fekszetek a fűbe hétvégén, mert épp kikapcsolódtatok, vagy épp egy olyan pillanatot, amiben nem az az érték, hogy most valamivel hencegsz, hanem egyszerűen egy olyan pillanatot akarsz tényleg megosztani. Tényleg gondolj bele abba, hogy az ilyen örömteli pillanatot élsz át, akkor ezt valahogy posztolt ki ugye a Facebookra, tehát valahogy tedd oda magadévá. Hogy a vidám embereket akarsz látni az üzletedben, akkor igazából az kell, hogy te is, hogy vidámnak lássanak. Na most ugye nagyon sok olyan emberrel találkozunk, akinek az a helyzet, hogy a munkájából, a múltjából, az jelenlegi élet körülményeiből fakadóan ezt baromi nem könnyű megtenni. Csak én azt gondolom, hogy ilyen emberré kell válni, ilyen emberré kell törekedni, hogy ilyen emberré váljunk, és elején lehet, hogy nem megy ez nehezen, de igazából pont erről szól az élet. És az a lényeg nagyon fontos, tudjátok, hogy ez őszinte legyen. Hiteles, és mindig őszinte legyen. Tehát soha ne rakjunk fel olyat, amit nem éltünk át. Soha ne rakjunk fel olyat, amit a netről töltöttünk le.
Soha ne rakjunk fel olyat, amit igazából nem is úgy éltünk át. Nem baj, hogyha egy kicsit nem olyan izgalmas, nem baj, hogyha nem annyira jól megy még az elején. Nem kell naponta 5-öt rakni, nagyon fontos. 2-3 naponta jelenjetek meg, mert az emberek pontosan látják, hogy valami mindig történik veled. Nagyon fontos, hogy az életstílus itt nem luxust jelenti, hanem a boldogságot. Tehát nem azt kell beposztolni, hogy 5 csillagos, hanem azt kell beposztolni, hogy baromi jól érzem magam, amikor mondjuk el tudok terülni a fehér homokos tengerparton. Ne az legyen benne, hogy böböl nekem, ugye már ez is jár, hanem az legyen benne, hogy baromi jól érzem magamat a bőrömben. Jó? Ezeket igazából nem annyira könnyű az elején még, rá kell tudni érezni. Nagyon fontos, rá kell tudni érezni. A social médiában, ami nagyon-nagyon fontos, tehát ott nem arról van szó, hogy hazudik valaki, vagy nem. De a 98%-ban igaz, amit ő áttél, 98%-ban érzik igaznak, az már nem igaz. Jó? Tehát nagyon fontos, hogy itt a fiatalok, a Facebook felhasználók, az emberek több ezer posztot látnak napi szinten, meg tudják különböztetni, ha valaki valós élményt él át, és tényleg örül neki, mintha az nagyon művi. Jó, ez nagyon-nagyon fontos. Az életstílus posztok, azok baromi jól tudnak működni, és a nyaralási képek, az utazási képek akár lehetnek egy hétköznapi reggeli a kollégákkal, a barátaimmal, vagy éppen baromi finom kávét ittam. Bármi, ami igazából azt gondolod, hogy elmondanál szívesen a világnak. Aztán másik ugye a selfie, ugye erről sokat gondolom hallottatok meg, ugye hát most selfie mindenhol, az emberek egyébként nagyon-nagyon imádják ezt. Ha például, és ez nagyon izgalmas, ha csinálsz egy selfie-t mondjuk a Disney hajózás közben, az már egy itt visszacsatlakozik oda. És nagyon fontos, emlékezzetek arra mindig, hogy a közösségi média az közösségi, de a te profilod, ugye az te saját magad vagy. Jó, ez nem egy eladási platform, hanem arra találták ki, hogy mutasd meg, hogy veled mi történik. Jó? Tehát a profilod az önmagad te vagy. Te írod a tartalmat, ugye? Te teszed közzé, és a közösségi média az közösségi, és nem az eladásra hozták létre. Előbb-utóbb az emberek, akármilyen kifinomult egy eladási szándék, akármilyen, az előbb-utóbb igazából, hogy mondjam, az emberek tudatalattiában megjelenik, hogy az még, ha nem is tudja, és egy idő után nem lesznek kíváncsi a posztokra, vagy ha meg igazán élményt fogsz átélni, nem fogják igaznak hinni, mert előtte lévő időszakban nem arra használtad. Jó, szép lassan ezt kezdjétek el használni. A selfie segít belepillantást adni az életedről. És ugye igazából nagyon fontos, hogy ne felejtsétek el, hogy üzleti kapcsolatokat építünk, ez egy közösséget hozunk létre, és az embereknek fontos tudni, hogy ki vagy valójában. Jó? Ezt sem kell túlzásba vinni, de egy baromi jó dolog lehet abban, hogy megint a hencegésre használjuk, hanem azt, hogy még dokumentáljuk, hogy valamilyen életstílusban éppen ott voltunk és áttértük. Jó? Ez egy baromi jó eszköz a selfie. Aztán vannak az úgynevezett behind the scenes, így mondja az angol, hogy a színfalak vagy a jelenetek mögötti képek. Ezek az a lényeg ezeknek az ilyen fotóknak, hogy ezek nem ilyen beállított képek, hogy lefotózkodunk mondjuk egy táblánál, egy szobornál, a hídon vagy bárhol, hanem ezek mondjuk úgy menet közben kapnak el, menet közben készülnek. Mondjuk amikor az egész üzleted vagy az egész életstílust éled, amit csinálunk. Tehát például egy szállodai becsekkolás, amikor megérkeztek egy dream tripre, és éppen ugye nem a kamerában néztek, de éppen veszitek át ugye a ajándékokat, vagy éppen a hostess mutatja a programot nektek, vagy éppen repjegyet foglalsz, vagy éppen szállsz be egy gépbe. Értitek? Tehát igazából az a lényeg, hogy ez az egész élet, ez a te utazásod, ez a te utad, és ezen az utazáson készült ilyen pillanatképek, amikor egy kicsit úgy beleengedsz pillanatban a színfalak mögé. Lehet ez egy Momentum rendezvény. Momentumon például pólód vagy különböző szemüveget épp amikor vásárolod, vagy éppen amikor az új 3D szemüveget a fiamnak a személyhez oda teszem, és erről készül egy olyan kép, amikor igazából nem is vettük észre, hogy rólunk készül. Tehát kicsit a színfalak mögé engeded, ez általában mindig úgy mutat belőled valamit, bepillantást enged az igazi tevékenységedbe, és ez igazából inspirálja az embereket, mert ez általában úgy őszinte szokott lenni. Jó? Tehát ezek nagyon-nagyon jól működnek a színfalak mögötti képek. Aztán vannak olyanok, hogy trendi sztorik és trendi témák. Ugye a Facebook rengeteg topikot említ napi szinten, és rengeteg ilyen témát szállít nekünk napi szinten. Ugye vannak ilyen úgynevezett forró témák.
Most ezen kulcsszavak használatával, mondjuk különböző hashtagekben nagyon mutatod azt, hogy te napra kész vagy, és egyébként ugye, hogyha ez mondjuk hashtagben van, tehát kettős kereszttel előtte, mondjuk kettős kereszt Szigetfesztivál, tehát nagyjából mondjuk, vagy Volt Fesztivál, július elején mindenki a Voltról fog posztolni. És hogy képet teszel oda mondjuk, vagy te is ott vagy akár a környéken jársz, és ugye, vagy adott témával kapcsolatos, és még meghashtageled egy Volt Fesztivállal, akkor nagyon nagy valószínűséggel többen rá fognak találni, keresni, erre a hashtagre kattintva, ez elkezdesz több felületen megjelenni, tehát gyakorlatilag sok helyen ugye fel fogsz tűnni, ez nagyon-nagyon fontos. A másik igazából, hogy hogy valaki, aki azt mondja nekem, hogy ő jelenleg nincs fenn a Facebookon, de egy életstílus üzletnél már, amiben mi is benne vagyunk, nagyon fontos, hogy ezzel a mondattal nem lehet megcsinálni. Nem lehet igazából nagyon felépíteni, tehát meg kell tanulnunk inkább helyesen használni. Ahhoz, hogy a Facebookon mondjuk egy képre 150-200 like-nál már több érkezzen, azt nem lehet felépíteni 1 vagy 2 hét alatt. Én azt látom egyébként, hogy ennek több lépcsője van, szerintem fogunk erről még beszélgetni, és mindenképp nagyon fontos, hogy egy picit ebben kicsit el tudjatok mélyülni, mert mondok egy példát, ha mondjuk olyan emberrel fotózkodtok le, akinek nagyon sok követője van, vagy nagyon sok lájkot, akár 800, sőt 1000 lájkot kap, és mondjuk éppen hashtagelted a nevét, akkor mindjárt olyanok is látják a képedet, akik egyébként az ő követőik, és mindjárt igazából több helyen meg fogsz jelenni. Egy idő után azt fogod észrevenni, ezt úgy nevezik, hogy hub, hogy igazából ugye közösségi média gócpont, azzá fogsz válni, hiszen nagyon sok minden történik körülötted, hogy odahúzza a figyelmet. Ez nem 2 hét, ez 1-2 év távlata. De nagyon fontos, hogy csak ilyen őszinte dolgokkal, meg ilyen picit tudatosan kell használni, hogy előre haladunk. Mondok még egy ilyen érdekes tippet vagy trükköt, hogyha szeretnéd azt, hogy a World Ventures által kínált életstílus a tied legyen, és igazából azt úgy szép lassan kezd áttélni, akkor nyilván az nem mindegy, hogy az életed részévé lesz, hogy ezt hogyan tudod mutatni az embereknek. Hasznos lehet az, és ezen gondolkodjatok el, hogy kitaláltok magatoknak saját hashtaget. Tehát kettős kereszt után odaírjátok, hogy Gábor a világ körül. Tehát kettős kereszt Gábor a világ körül, vagy bármi, és igazából a különböző posztoknál, utazási fotóknál, élményeknél mindegyiknél kezd el használni. Amikor odaírsz mondjuk a poszt szövege mellé, ugyanis egy idő után, ha majd valaki szépen rád talál, vagy valaképpen érdeklődik, hogy hogyan utazol te ennyit, és erre a hashtagre rákattint, ki fogja dobni elmúlt évekre az összes olyan fotódat, ahol egyébként ez szerepelt, és azt fogja látni, hogy te már így éled másfél év az életedet. Jó, ezek nagyon segítségek tudnak lenni, ami megint úgy hitelessé teszi a dolgot. Jó, tehát az nagyon fontos, hogy olyan trendi témákat használjál, azért mondjuk, ami mondjuk fesztivál, kalandtúra, nyaralás, bármi, ami mondjuk a célközönségeddel megegyezik. Nagyon fontos, hogy politikai negatív témát soha nem használunk, és győződj meg arról, hogy az a téma képviseli a brandedet és az üzenetedet, és a brand az te vagy. Jó, tehát erről még beszélünk majd sokat, de azt gondolom, hogy ez is egy fontos része annak, hogy milyen posztok mennek ki. És hát végül, de nem utolsó sorban, ami talán az egyik legnehezebb, vagy a legizgalmasabb, de a legnehezebb eszköz talán, amit megtanulni nehéz, az maga az online videók. Ugye mindenkinek a selfie kamera még már videót tud rögzíteni a telefonján, és jelenleg a legjobb és a leghitelesebb mód egy mélyebb és átfogóbb üzenet közlésére, átadására. Ugye az emberek ugye nagyon nagyra értékelik igazából a bizalmat, és ugye egy ilyen videó azért már mondjuk azt mondom egy kicsit úgy szervezettebb átgondolást igényel, hogy mi az, amit igazán akarsz üzenni. Ugye itt azért már nem lehet belemondani azt, hogy éppen valaki hencegésből tett fel egy 5 csillagos szállodai fotót, itt már mondjuk egy komplett értelmes üzenettel kell rendelkezni. Én azt gondolom, hogy szép lassan próbáljátok ki, és kezdjétek el használni, de tényleg próbáljátok valami élményt, vagy adott értéket közvetíteni. Nem biztos, hogy ennek 10 másodpercnél hosszabbnak kell lenni, de ki kell lépni ugyanúgy a komfortzónában, mert azt látom, hogy azért ugye önmagadat levideózni, és ugye visszanézni rá, és ezt megosztani, úgyhogy az mondjuk, ha tényleg olyan értéke van, hogy ezzel tényleg szeretnél valamit közölni, akkor nyugodtan merd megtenni, és úgyis majd a tapasztalatok alapján szép lassan megtanul. Egy biztos, hogy videóposztokkal közelebb fogod hozni majd a követőidet, ugye a közönségedet,
inspirálod, bátorítod és felemeled őket, nem utolsó sorban, majd akár ugye a követőid is lesznek a te életstílusodnak, hiszen azt látják, hogy te egy olyan emberré kezdesz válni, akinek nagyon sok történés van az életében, nagyon sok története alakult ki, sztoriai vannak, és nem utolsó sorban szeret élni. Jó, úgyhogy igazán én ennyit szerettem volna nektek ma megmutatni, azt gondolom, hogy bele is fértünk egy bő 45 percben, úgyhogy szeretnénk még héten legalább 2-szer találkozni veletek. A Leknerödön Fasorban 18:30-kor holnap Travel Info, sokan leszünk, csütörtökön Leknerödön Fasoron Travel Info, 6 órakor Szolnokon is lesz most ezen a héten Travel Info, Szolnok és környékiek, ugye kérdezzétek meg ott a vezetőiteket, vagy írjatok rám, nem tudom, még a helyszínt azt hiszem ma egyeztettük. Jövő héten pedig ugye Momentum, és ezen a héten még megpróbálunk szerdára estére összehozni még egy webinárt, hogy minél több alkalommal találkozzatok velünk, péntek környékére meg talán egy online tréninget, egy start tréninget megpróbálunk összerakni, amit most már így 40 percben le szeretnénk adni, hogy minél több info legyen nektek, hiszen ez az időszak, ami most következik, ez nagyon-nagyon fontos abban, hogy bár sok az újdonság, nagyon komoly víziója van a cégnek, nagyon komoly dolgok fognak történni, de az a fajta munka és elkötelezettség, hogy lépésről lépésre haladjunk, az nagyon fontos lesz, hogy ezt együtt tudjuk csinálni, úgyhogy elég sok izgalmas dolog fog történni az elkövetkező 2 hétben, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet nektek, és ne feledjétek, ezt a videót ugyanazon a linken vissza tudjátok nézni, illetve átküldeni azoknak, akik nem tudtak ma itt lenni velünk. A videó ugyanúgy arra a linkre töltődik fel. Nagyon szép hétfő estét kívánok mindenkinek, köszönöm szépen, hogy velem tartottatok ma este. Sziasztok!